Sziasztok, ez a Troll DJ 5-ös Troll DJ Live. Ugyanis most bátran nekikezdtünk megint egy live-nak, nem felvételről fog menni a dolog, mert hogy túl vagyunk egy sikerélményen, egy 2 órás élő adáson, és úgy gondoljuk, hogy most már a rendszer összeállt arra, hogy belecsapjunk egy élő adásba, és azt gondolom, hogy most biztosan sikerülni fog. Köszöntjük azokat, akik itt vannak, köszöntjük azokat, akik majd később jönnek. Miller Imi és az Antalimi. Ilyenkor el kell mondjuk azt, hogy aki a helyszínt adja nekünk, az az Alexis étterem, a Mészáros utca 13-ban, ez Budapesten az első kerületben van. Gyertek el ide ebédelni, már csak azért is, mert sokan nézitek, akár DJ-k, akár producerek, akár zenészek ezt a műsort, és itt van mellettünk az Artisius, tehát amíg kitöltik nektek a vastag csekket, műbejelentőket, amit egyébként digitálisan is addig át lehet ide jönni egy jót ebédelni, tehát az Alexis étterem, Mészáros utca 13 az első kerületben. Múlt héten nem volt Troll DJ, és ez azért volt, mert a Mofest csapatának, aki a technikai hátteret adja, több sikerrel, vagy kevesebb sikerrel, azt még nem tudjuk, szerintem ma már több sikerrel. Tehát a Mofest csapatának, hála jó Istennek, volt egy jó kis turnéja, a Tour de Hongrie magyarországi kerékpáros körversenyt kísértük végig 3 autóval, mi adtuk a rajtszínpadot, mi adtuk a szurkolói pontokat, azért ez eléggé lekötött minket, viszont most már itt vagyunk, és ha már itt vagyunk, akkor köszöntsük azokat, akiket mára hívtunk, méghozzá Bogya Zolit, illetve és DJ Nyúl. Csak arra kell figyelni, hogy Nyúl elrontsa a belépőt. Mert ő ezen izgult. Hello, sziasztok, nem tudom melyik kamerában. Középsőben vagyunk egyébként, de utána majd ne foglalkozzál vele, de ott tudod egyébként ellenőrizni, de most a középsőben vagyunk így az elején, ameddig Azt látom, hogy fekete-fehérben vagyunk, így szerencsé, hogy nem tudják a nézők, hogy mindenki rózsaszín. Igen, hát ezt direkt ezért csináljuk. Igazából egy melegfrontos adásnak készült, aztán utána átterveztük. Felvehetjük a kedvenc pólóinkat. De ezt tudom, hogy csak idáig látszok, akkor én is mind a szellő mesztelenül jövök be. Na de, hogy miért vagyunk négyen, és miért vannak itt ezek az urak? Azért, mert hogy a mai témának azt választottuk, hogy ugye itt van velünk most már jó pár hónapja ez a Covid vírus, és elég sok kárt okozott a szórakoztató iparban. És ebben most az érdekes ebben a körben, ami itt látható, hogy van 4 DJ, de ugyanakkor itt van egy zenész, itt van egy rendezvénytechnikus, itt van egy másik rendezvénytechnikus, aki egy kicsit más aspektusból látja a dolgokat, és itt van egy olyan DJ, aki csak a DJ szakmával foglalkozik, és azon belül is sok mindennel, tehát illetve még vendéglátás is, ami ugye nálam is cumi volt. Ja, hogy fagyizója is van. Igen, tehát azt mondjuk torokra vettük. Szóval arra gondoltunk, hogy egy picit kivesézzük ezt a témát, hogy egyrészt, hogy milyen kárt okozott ez a Covid vírus ennek a szakmának, másrészt, hogy első kézből kapjon mindenki információkat arról, hogy valóban mi a valóság, amikor elhangoznak olyan dolgok, hogy 500 fős rendezvényt lehet csinálni, és akkor mindenki azt hiszi, hogy akkor meg vagyunk mentve, hogy miért nem feltétlenül vagyunk megmentve, és még egyéb csomó minden más ki lesz itt bontva, azt gondoljuk. Tehát érdemes velünk tartani, és érdemes figyelni. És akkor talán kezdjük azzal, hogy március elején, amikor bejött ez a hír, hogy akkor itt a vírus is lezártak mindent, akkor az első reakció kiben mi volt, mennyire volt optimista, így szeptemberben, hogyha visszatekintünk, hogy ki mennyire látta optimistának a dolgot. Zoli? Hát vagy pessimistának? Én inkább a pessimista, de mindenki szerintem a pessimista oldalamról ismer, a Facebookról is, a posztjaimról is. Inkább a pessimista... Túl jó kedvem az embernek, akkor megnézem. Igen, most a kólárban raktunk egy kis miért igen, egyébként pont ma kaptam meg... életedben nem röhögtél, amit ma fogunk. Hú, de jó kedvem van, megnézem az Oli. Így van, pont ma kaptam meg egy kedves DJ kollégánktól, Balástól, elég ennyi, hogy ha rossz kedvet akar magának, akkor végignézi a posztjaimat. Azért ennyire nem tragikus, de most tényleg én pessimistán látom az dolgokat már csak azért is, mert ugye a jelentések, illetve az összes, én úgy éreztem, hogy az összes intézkedés teljesen ad hoc jellegű volt, és teljesen ilyen találomra intézkedett a kormány. Jó, ebbe majd belemegyünk, csak igazából a kérdés az arra irányult volna, hogy amikor bejött ez a hír, akkor mit gondoltál, hogy jó, szeptemberig el leszünk, augusztusban már rendezvények lesznek. Az első reakció. Az igazság, hogy a cégtársammal azonnal csináltunk egy költségvetést, tehát az szerintem minden felelős cég azonnal csinál egy ilyen költségvetést, hogy ha tényleg minden kötél szakad, és itt vége a világnak, akkor mi még meddig húzzuk ki. És ez a költségvetés szerencse, hogy ez lehet, hogy nekem köszönhető inkább a cégnél, hogy mi nagyon szeretünk tartalékot képezni, már sose lehet tudni. Lehet, hogy bejön egy olyan
munka, amihez kellene még egy LED fal, vagy kellene még egy line array rendszer, vagy még ennyi színpad, mert van rá szerződés. Nehogy emiatt ne tudjátok elvállalni. Így van, ha van egy hosszú Ugyanígy távú csinálom szerződés, akkor érdemes, és nem nagyon szeretünk hitelt fölvenni, inkább legyen tartaléka az embernek, tud Ugyanez hova van nálam nyúlni. is. És szerencsére úgy indultunk ezen a januáron is, hogy egy jelentős tartalékkal indultunk el, amiből akartunk is beruházni egyébként, és ennek a tartaléknak jó 2/3 része beruházásra ment. Úgyhogy hát még nem volt megrendelt cucc, de majdnem ott voltunk, hogy a megrendelésnél voltunk, és milyen jó, hogy nem rendeltük meg, mert akkor nagyjából szerintem egy olyan 3 hónapig húztuk volna, így viszont már az elején kiszámoltuk, hogy hát úgy nagyjából úgy szeptember végéig elvegetálunk, de akkor nulla. És akkor ezek szerint abszolút komolyan tudtátok venni azt a dolgot, tehát hogy át tudtátok érezni azt, hogy innentől kezdve nulla. De tudod miért így, mert a külföldi adatok már nagyon vészjóslóak voltak, tehát azért abból lehetett sejteni. Hát igen, csak ugye egy cégben az nagyon nehéz, hogy megy egy cég, ráadásul a tavalyi év azért mindenkinek jól sikerült, tehát nehéz azt földolgozni, hogy innentől kezdve nulla. Hát ez így van, és szerencse nem titok, nekünk egy ilyen folyamatos növekedés volt, és azért én szeretek mindig, pont lehet, hogy amiatt, hogy ilyen pessimista vagyok, mindig a legrosszabbra számolni. Tehát én azt mondtam, hogy számoljunk úgy, hogy ezt a nyarat buktuk ezzel a történettel, már az intézkedésekkel is, és akkor induljunk úgy neki, hogy reméljük azt, hogy az ősszel minden rendben lesz, és akkor legalább, hogyha a fesztivál szezont, illetve a kültéri rendezvényeket bukjuk, koncerteket, egyebeket, akkor talán a konferencia szezon az már úgy újult erővel, nekünk amúgy is az egy erős szezon, és akkor avval hát, ha az így van, bíztunk abszolút az is. Jól nálad, mert ugye két szinten is érintett, vagy DJ és zenekar dobos, illetve te vagy a zenekar vezető is tulajdonképpen? Mondhatjuk, nem? Fő kolumbos. Oké. Mert a Peti nem vállalta 2 héttel ezelőtt magára. Nem, én nem. De mindig elviszed a ballét, így de ez így normális. Tehát ez tény. Nem, az elhangzott itt az előző műsorban, hogy te vagy a... El tudod képzelni Petit, mint zenekar. Peti levelem pályán, ez nem jó. Mindegyik hülyén hangzik, Zsola levelem pályán. Ki se lehet mondani. Na, szóval. Igen, amikor márciusban jött ez a hír, akkor olyan emberekkel beszélgettem, akik borzasztó régen benne vannak ebben a szakmában, a menedzserünk, a menedzsmentvezető, és mindenkinek voltak ilyen optimista, meg pessimista verziói, de a legpesszimistább verzió sem volt annyira rossz, mint amennyire a valóság lett. Tehát ugye mindenki azt mondta, hogy májusban ez az egész ország, a világ, Európa, a zenekarok nem fogják kibírni, képtelen, hogy május végéig ezt tovább tartson. És akkor jöttek a pessimistábbak, akik azt mondták, hogy a Volt Fesztivál volt az, hogy az lesz az a pont, amikor elindul majd az élet. És aztán ugye közeltünk a Volt Fesztiválhoz, nem. De az már ilyen nyár közepe, ugye? Igen, de hát a tervezés... De azt a nagyon optimisták mondták, hogy a Volt, tehát... Nem, az a mi körünkben a pessimista volt. Ja? Hát a te körödben... Igen. Másták az árkokat. Karácsony is Én olyan körbelen voltam, aki a Voltok, azt mondták, hogy a Sziget az már lehet, hogy meg lesz tartva. Na igen, és akkor jöttek az adatok, és akkor egy pici ilyen örömködés volt, amikor májusban már ugye elindult az, hogy vidéken már minimális dolgok történtek, már kiülhettél teraszra, és akkor valóban elhittük azt, ami csak el lett dobva, az augusztus 15-i dátum, ezt gyakorlatilag nem csak mi, még a pessimista Zoli is készpénznek Sőt, elkezdtünk koncerteket szervezni. Hát és az egész ország koncerteket szervezett, fesztiválokat, minden, és egy picit ugrálok az időben, azért volt egy picit jobb akkor, mint most, mert volt egy támpontunk, amihez kötöttük magunkat, hogy figyelj, még 2,5 napot összeszorítjuk a fogunkat és kibírjuk, még 1 hónap, És én el is rontottam az én dolgaimat, mert annyira nem akartam elhinni azt, hogy az nem lesz, hogy én nem is foglalkoztam mással. Ott majd úgy elindul, hát azt hiszem, hogy 33 helyszín forgott meg augusztus 15-e és szeptember 1-e között a különbözővel 5-ször szerveztük át újra az egészet, és nem túlzok, a 33-ból maradt 2, ami lement. Úgyhogy nektek azért egy komoly menedzsmentetek van. És nem Gold Records? Vagy? Igen, és senki nem tud mit kezdeni az egész helyzettel, de ez nem csak ránk vonatkozott, körülbelül ezek a picivel, valamelyik zenekarnak picivel jobb aránya volt, valamelyiknek picivel rosszabb. Egész egyszerűen
minden héten átíródott valahogy a dolog, és ahogy belementünk a szeptemberbe, nekünk egy kifejezetten erős szeptemberünk lett volna a helyzet ellenére. Pont ugyanezt történik, hogy mi van ma kedd, és fogalmunk sincs, szombaton van egy nagy fellépésünk, meg egy ilyen DJ verzió. Az mit jelent volumenben a nagy? Hát az egész tába, komplett személyzet. És mostanában szombaton a Szelidítónál a Family, az meg egy ilyen kis az egy DJ verzió, az direkt mint a válság miatt jött létre, hogy... Ez is érdekes amúgy, hogy a Sanyék csináltak erre egy ilyen kis klubos verziót, ahol hárman mentek, Zola, Peti, te, ugye? Igen. Ezt múltkor próbáltuk ki Nyíregyházán a Sunshine FM születésnapján, egyébként tök jó amúgy volt. Példaértékű, mert ugye sok zenekarnál lehetett volna ezt csinálni, hasonló volumenben, mint a tiétek, hogy akkor ne üljünk otthon, hanem akkor próbáljuk meg egy mármint a zenekaroknál nyilván, meg előadóknál. Sokkal inkább otthon ültek karmatetjezni, és hisztisztek a Facebookon. Pont azt beszéltük, hogy ez egy külön téma lehetne. Hát, hogy itt azért... Vannak egyébként erre. Jó, mondjuk erre a Sanyi eleve járta a Zolával, ugye, a Zola MC-zet, stb. Tehát azért egy kicsit adta magát. Én bennem azért megfogalmazódik egy kérdés, és de ha már trollkodunk, hogy ha mondjuk van egy zenekar, és abban vagytok ti akár 5-en, és akkor amikor elmentek 3-an fellépni, ez hogy van kommunikálva a másik kettő felé? Hát eleve ugye nekünk van 2 zenészünk, aki bár beeltag, de ők zenésztagok. És ugye van a 3 tagú zenekar. Tehát akkor kvázi olyan, mint a session zenész. Hát egy picivel több, mint a session zenész. Értem, de olyan. De neki a munkahelye akkor. De gyakorlatilag a munkahelye. Annyi a különbség, hogy ők ilyen stratégia döntésben, a zeneszerzésben ők nem vesznek részt, ők a színpadi előadás. Fanni a basszer, ugye? Igen. És akkor a másik most már van állandó, mert ott a Taki, a Dávid. De ő előtte volt 1-2 másik. Hát előtte az a pozíció az olyan inóg. Ugye? Tehát én ott amire megjegyeztem, addigra mindig ugye volt a Taki előtt, egyébként a Taki idén került hozzá, nagyon örültünk neki, mert mi szerettünk volna egy kőbányai diákot, és lett egy kőbányai gitártanárunk, úgyhogy borzasztó büszkék vagyunk rá, zseni. A Taki előtt volt a Lelovics Gyuri, előtte volt egy zongorista lánya, Szabina, és akkor a Shizuka DJ pozíció is körülbelül az a hely volt ott. Ugye az eleve a DJ pozíció megszűnt, úgyhogy az a pont az eléggé változik rá. Igen, de a többi, a 4 többi az tök jól működik. Na mindegy, szóval visszatérve a mondatra, hogy ma van kedd, és fogalmam sincs, mi lesz szombaton. Tehát mi készülünk. Tehát a várakozásokhoz képest ez lett, hogy még most se tudjuk, hogy mi lesz. A legdurvább, hogy 30 fölötti beírt város, tehát 30 város név szerepelt forgóban a naptárunkban, amiből összesen kell. Igen, majd erre is kitérhetünk azért, hogy ez valóban milyen komoly, akár anyagi, akár pedig más reagás egy cégnek, mert nevezünk titeket is cégnek. Igen, ide akartam bevágni egy olyat, hogy egyébként ez nagyon komoly szervezés az, hogy ilyen gyorsan kell reagálni. Tehát ezt mindenki tudja a mi szakmánkban, te is benne dolgozol, hogy itt hónapokkal előtte szoktunk szervezni rendezvényeket. Tehát tényleg nem úgy megy, hogy tehát az, hogy ilyen gyorsan reagálnak most egyáltalán cégek és rendezvényszervezők és mindenki, az valami csoda. Mert itt előre kell leadni engedélyeket, itt kiürítési terveket, itt különböző dolgokat különböző hivatalok fele. Itt a jegyzőkön át kell futni egy mondjuk városi rendezvényen, tehát ezt nem lehet ennyire gyorsan átvariálni. Hát ennyire gyorsan, ezért még DJ-zik is, tehát nekem volt olyan, hogy koncert és még DJ fellépés. Igen, de ez meg aztán pláne olyan logisztika. Ezért nagyon rossz ez a bizonytalanságba tartás, tehát hogy nincs egy időpont, nincs egy fix pont, vagy akkor mondjuk azt, hogy innentől idáig ez. Én értem, hogy a vírus is változik, de azért csak kellene egy ütemtervet kitalálni. Igen, de azért jó, hogy az Zoli itt van, mert ők ugye nagyban csinálják a rendezvénytechnikai szolgáltatást, és most itt elhangzott egy olyan mondat, ami fölött elsiklottunk, de ezt talán érdemesebb kibontani, hogy nem azért nem lehet gyorsan rendezvényt szervezni, mert hogy a rendezvénytechnikai cég nem tud oda menni és nem tud felépíteni egy színpadot, hanem azért nem lehet, mert itt komoly engedélyeztetésről van szó, és komoly más infrastruktúráról van szó, hogy egyáltalán létrejöhessen egy rendezvény. De ez még egy diszkónál is így van, mi a belegondolsz. Oké, csak hogy azért sokan nem tudják, hogy azért, amit itt az Zoli elejtett egy mondatban, hogy akkor menekülési tervet kell adni, akkor gondolom egészségügyi felügyeletet kell biztosítani. Akkor az Altis Juice fele, a jegyző, hogyha városi rendezvény, azt a jegyzőnek
engedélyeztek. Tehát nem megy ez olyan gyorsan, hogy én kitalálom, hogy akkor csütörtökön rendezvény, és csináljuk. A lemondás viszont igen, látod, azt mondja Sanyi, hogy kedden attól fél, hogy lehet, hogy a szombat nem lesz, vagy lesz. Tehát hogy visszafele viszont nagyon gyorsan működik. Azt mondja, hopp, vége, és arról ne is beszéljünk, hogy a mi stábunk az jelen pillanatban még elég kicsi, tehát mi összesen 12-en vagyunk. Kicsi. Azért már de például megnézem, hogy egy Majka produkciót, hát az elképesztő mennyiségű ember. Tehát ott rákészül mondjuk 50-60-70-80 erre is majd ki szeretnék térni erre a témára a leosztás, hogy mi... Hogy rákészül arra, hogy akkor lesz, és akkor 60 embert vagy 50 embert variálni, azért... Meg hogy azokat utána ugye, hogy ne halljanak éhen, hogyha véletlenül meginkézik, akkor ugye az nyilván maga kell, a Petinek is maga mögé kell, meg a Curtisnek, hogy hoppá gyerekeket, itt van egy nagy 50-60 fős táb, velük mi lesz, mert a szétszélednek azért egy ilyen szintű brigádot összehozni és újra. azért tegyük hozzá, és ez egy fontos info, mert ugye amikor a Majka kiállt ezzel a sztorival, sok támadás írta a Majka, a legkorrektebb zenekarvezető, most nem akarok mindenkit értékelni, de az egyik legkorrektebb zenekarvezető, vagy zenekar tulajdonos Magyarországon. Hát mert tudja, hogy mekkora értékez, hát nem hülye a Peti, hogy tudja, hogy ez mekkora érték. Komolyan respektálja az egész stábját, akivel együtt dolgozik. Ez olyan, mint egy lemezgyűjtemény a DJ-nek, nem? Hát egyszer leég a lemezgyűjteményed, ugye volt erre például a Hanvainál, talán hogy az egész lemezgyűjteménye oda lehet, azért átállni CD-re, de ez ugyanolyan, a zenekar, ugye kifáznak az emberek. Szerintem a Majkáknak nincs is olyan, mint nálunk, hogy elverem a kajcát így hetente egyszer, mert ez így tök. Ti is vehitek? Ti is a simivel állandóan? Muszáj, nem lehet vele másképp. Én már vettem, mint a James Bond-ban ezt az ilyen elreverőit, azzal szoktuk osztani. Jó, akkor azon túl vagyunk, hogy kiben milyen pessimista vagy optimista hozzáállást okozott ez az egész vírus. Aztán most térjünk át a gyakorlati részre. A Nyúl már egy kicsit emlegette, hogy azért itt ugye volt 30 helyszín, abból maradt 2. Hát ugye az egész szezont véve 50 valamennyiból maradt 2. De az hogy ilyenkor mi választ? Tehát, hogy akkor egy picit jöjjünk le a való életbe, és egy kicsit nézzük meg, hogy akkor a cégeknek, mert most én azért így egy kalap alá venném a Nyúllevelet is egy cégnek, tehát hogy a cégek mit tudnak ilyenkor tenni? Ez Zoli, talán nálatok most nem az, hogy a legsúlyosabb a helyzet, de azért nem könnyű, mert van raktározás, van alkalmazott. Meg úgy tűnik, hogy veletek valahogy úgy nem foglalkoznak, tehát nem hangos ez a része. Ugye ez a szegmens valahogy nem lenne pedig nagy szelet a tortából. Nem tartjuk magunkat ugye óriás cégnek, de azért ismernek minket a szakmába. Ezt el is mondhatnád, mert ugye itt adáson kívül beszéltük, hogy azért a legnagyobb fesztiválokon találkoztunk, mi volt, hogy ott egymásban, véletlenül is egymásban botlottunk, és azért komoly cégeknek a stage-eit biztosítottátok ki. Igen, és azért van ugye egy raktárköltség, jelenleg nem rendelkezünk budapesti olyan ingatlannal, ahol tudunk raktározni. Raktárköltség van, könyvelésköltség van, a járulékok, az emberek, a teherautók, stb. Tehát azért ez majdnem a milliót közelíti havonta. És ezt ki kell termelni, és ha csak annyit termelsz ki, amennyi ez a költség, akkor mondjuk túlélsz. Akkor csak a céged csak a cég él túl, és akkor... És akkor itt 1 millióról beszélünk azért, ugye a legtöbb család mondjuk 4 hónapig él ennyi pénzből. Így van, mindenki ilyen hal, tehát hogy amellett meg valamiből élni kell. És ez nekünk nagyon nehéz, hogy az a vacilla, hogy most mikor húzzuk meg azt a határt emiatt a bizonytalanság miatt, hogy akkor most szüntetjük meg a céget vagy a Kft-t, de ugye megszüntetni effektív nem szünteted meg, csak valahogy kénytelen vagy valahogy valamilyen megoldással lesz szüneteltetni, hogy ebből a költségből hiszen költséget spóroz. De most gondolj bele, hogy ha még nem is lenne a cég, tehát vegyük azt, hogy most hirtelen valami kis most megszünteted a céget, és holnap bejön egy munka. Ez az egyik, de arra akartam kitérni, hogy... Számlaképes nem vagy onnantól kezdve, stb. Tehát... Nem, arra akartam kitérni, hogyha megszűnik a cég, mondjuk nincs, de még mindig marad olyan költség, hogy raktározási költség, hogy a teherautóknak a költség. És ugye egy több 10 vagy több 100 milliós technikát, ahol színpadrendszerek vannak, alumíniumrendszerek, meg lineré, meg hang, meg fény, mert mi ugye minden szegmenséggel foglalkozunk, ugye vannak szakosodott cégek, akik csak hang, csak fény, csak színpad, ők általában nagyobbak. Igen, mert ők, mi
bevállaljuk a piciket is, meg a nagyokat is, igen, és mindegyiknek alá tudunk tenni technikát. És azért itt tudunk mondani költségeket, tehát mondjuk egy könyvelési költség az mondjuk azt mondom 50-80 ezer forint körül van, a járulékokat azt tudjuk. 150 körül, igen. Igen, ez lett volna a másik kérdés, és azért lássunk olyanokat is, hogyha mondjuk egy cégnek van 3-4 teherautója, annak azért ilyen 100-140 ezer forint az éves kötelező biztosítása. Mi még egy pici cég vagyunk úgymond, tehát hogy létszámban is, meg rendezvényekben szerencsére nem, de létszámban. Tehát azért 500 és mondjuk 1 millió között van a havi költség, az, hogy van és akkor nem, igen, és hogy nem csináltál semmit. És ezt kell látni akkor, amikor azt mondják, hogy miért nem tartalékol a vállalkozó, mennyit? Igen. Mennyit? Meg ne felejtsük el, hogy ilyen még nem történt, amikor apám azt mondja, aki már a második világháború előtt született, azt mondja, hogy fiam, erre nem lehetett felkészülni, mert azt mondja, ilyen még nem volt. Igen. Tehát senki, a legnagyobb okosok se tudták, hogy erre mi van. Családtól is elvárható, hogy legyen valami tartalékja, de ennyi nem. Igen. Tehát ezek annyira extrém tartalékok lennének, akár családnál, hát, a legkisebb családnál, vagy egy cégnél, hogy 9 hónapos, meg 10 hónapos tartalékok, és ki tudja mennyi, ilyen nincs. Tehát minimum az kellene, hogy bizony valahogy segíteni ezeket a cégeket, ha más nem, a teljes járulék eltörlés, és nem csak a Covid idejére, hanem a talpraállás idejére. Arra is térjünk majd ki a segítségre. Én azonban most kérdezném a Gyulat, hogy nektek, mint zenekar szinten, hogyha cégként nézzük, akkor nektek is vannak ilyen fix költségek? Hát igazából vannak, de nekünk azért nagy szerencsénk van, hogy az a kiadó, a Gold, aki mögöttünk van, ő borzasztó korrektül és lendülettel viszi ezt az időszakot is. Tehát ott mint hogyha ott van egy olyan cégtulajdonos, aki az életét belerakja ebbe. Meg azért az egy nagyon jó stáb a tiéd. De várjátok, tehát, hogy egy zenekar életében egy fix költség, az például a kiadót fizetni? Azok, tehát a kiadással kapcsolatos költségeket, azokat a kiadónk fizeti, mondjuk mit tudom én, milyen járulékos dolgokkal, mint ennek a videóklip, tehát most nekünk abban a válsághelyzetben sem magunknak kellett finanszírozni a videóklipünket, hanem ezt a kiadónk csinálta, illetve a kiadónk finanszírozza mondjuk az Instagram menedzsmentet, a Facebook menedzsmentet, tehát ezeket a dolgokat. Ez egy tök jó belső info, amit igen, csak akkor én így üzletileg azt kérdezem, mint laikus, hogy ő akkor hol termeli a hasznot. Tehát, hogyha ezeket ingyen készíti el nektek. Hát azért a nézettségben, meg a hallgatottságban az jó legyen. Neki is meg kell tartani egy céget. Időszakban gyakorlatilag 3-4 hónap full veszteséget termelt, mert nem egy zenekarral bír, hanem nagyon sokkal, és ezt mindenkinek ő csinálta. Szóval nem iringésre méltó egy kiadó helyzete, és ahogy én itt néztem a magyarországi kiadókat, nem is mindegyik bírta, vagy akarta ezt így csinálni, amilyen a Gold, még egyszer mondom a nevét, mert tényleg több büszke vagyok rá. Neked egyébként a Molnár Gábor, és még ott ki, aki ilyen oszlopos tag? Hát ő a tulajdonos. Mert tudni kell róla, hogy azért 25 évvel ezelőtt is már együtt dolgoztam vele, csak akkor a diszkóba küldte hozzánk a fellépőket, és már akkor is profi szinten, percre pontosan ott voltak, stb. Tehát azért gondolom az ő energiája és anyagi lehetőségei is véglegesek. Gondolhatod, hát a végtelenség ezt nem bírja egy ember. Aztán vagyunk mi, tehát nekünk olyan költségeink vannak, a próbaterem, amit nem adtunk még vissza, bár nem tudom. De most az űrzavar van, hogy hallottam, ez ilyen napokbeli hír. Nem tudom, hogy nektek hol van, de hogy a Dürerben, meg nem tudom hol, hogy hát most az szépen... Dürrer az meg fog szűnni. Mi az Analógban vagyunk, ami egy új próbaterem, főleg mi az új épületben, az még újabb. Nagyon sokan jöttek mostanában, pont akár a napokban is a Dürerből, ilyen nagyon legendás zenekarok is pont egy szintre velünk, a harmadikra raktak minket, ami elég trémer, nagyon sokat kell szegény srácok. Főleg a dobfelszerelés. Utálom is, igen. Na mindegy. Minek kell neked állandóan ezeket a szerkókat hát figyelj, most, hogy megy ez a jó, de akinek van stage hangje, bocsáss. Megy a DJ Live, állom, amikor elmegyek a pendrive-omba és a fejemben. És amikor régen, amikor a Miskére föl kellett neki sétálni a lépcsőn, érted a 2 táskával. Igen, hát de akkor meg erős volt. Tehát akkor a próbaterem? Próbaterem, hát ezen kívül nekünk abban is szerencsénk van, hogy mi például a buszt, azt úgy béreljük egy barátunktól, hogy ez az ő tulajdona, egy autókereskedő, csak ő nagyon szeret minket, és ő vette egy buszt. Tehát mi ilyen szempontból szerencsések vagyunk, mert mind a nagy költségeinkből egy csomót. Kvázi fönn kellene tartani egy túlnél. Nagy költségeink közül egy csomót, ugye kapunk a kiadótól, kapunk aki a buszt adja számunkra, tehát ilyen szempontból nekünk ezek nagy spórolások, de hát
egy csomó mindenben áll a pénzünk ugyanúgy, tehát a hangszerfejlesztésben, meg ilyen hasonló dolgokban, amik azért, és ugye mindegyikünknek saját vállalkozása van, tehát mi nem egy nagy cégünk van, hanem a Peti cége számláz, és mi számlázunk neki. Tehát viszont mondjuk pályán, hogy remélhetőleg visszajön valami abból a zseniális videoklipből, mert hogy az top kategóriás most már mióta. Ja, hát most igen. Tehát a magyarok között a legnézettebb. Én szoktam nézni a legfelkapottabb. De ezt majd is ki kell bontsad, mert a Peti nem tudta pontosan elmondani, hogy milyen listát vezettek, de mondta, hogy neki ezt el kell. Hát sőt, várják, ketten nem tudtuk a Petivel elmondani. Egyébként pont a YouTube-ot nem annyira, mert azért nem. Hát azért ott is be volt a felkapottabb. Nem volt, hát el is jutott azt mondom, hogy a harmadik helyig mondjuk. Meg ott azért a Majka azért ezen sokat segített, nem? Hogyha korrektül nézzük. Ez zseniális az a videóklip. Szerintem egy olyan hangulatú a képi világ, és egy olyan nagyon jól van színezve, igen, nagyon jól van színezve, az profi munka. Egyébként a jó hangulat az onnan van, hogy pont aznap kezdtek jönni a jó hírek, amikor forgattuk a klippet májusban, pont akkor már mondták be, hogy akkor vidéken. Szép autó azért benne. Hát szóval... igen, a gyönyörűké, egy Ford Mustang volt benne, meg egy nagy Cadillac, és ráadásul az a Cadillac, az Ola az a Mustangnak örült, én a Cadillacnek az volt az érdekesség, hogy ez 1970-es Cadillac volt, és abban a Cadillacben... Én 73-as vagyok. Akárcsak én. Nekem jól lett vagy egy 69. De képzeld el, hogy már esőre induló ablaktörlő, zónás klíma egy 70-es autóban, tolató, radar, meg hát olyan ülésfűtés, sötétedés. Mi azt ki, Tomi, már tudnám mondani. Na mindegy, ez a döbbenetes egyébként, hogy akkor azt hiszem, hogy anyukáméknak egy strandkorlát, egy trabantjuk volt. Tudjuk, hogy az mi is strandkorlát. Hát ezért abban is megvoltak ezek a dolgok, csak egy kicsit valahogy másképp kellett megoldani az ülésfűtés. Szegény apának kézzel kellett fölkapcsolni a lámpát. Igen, az meg a másik. Szegény. Hát szóval jó lett a klip, gratulálunk. Köszönjük. És tényleg azért ugye csomószor de elmondom majd szívesen, hogy miket vezetünk egyébként. Jó. Szerintem az utolsó 5 percet megkapjuk, jó? Nem csak azért, mert ugye mondta az Otya a Majkát, igen, ez marha jó kólap szerintem, mert nekünk nagyon nagy olyan népszerűséget hozott, amivel nem feltétlenül rendelkeztünk, meg YouTube-ot, mi viszont csináltunk neki egy jó rádiós sávot, amivel ő ugye mindig... Aminek ő hiány volt. Hát ő mindig abszolút rá, hogy bizonyos rádiókban nem ment, de most megy. Igen, ez mekkora blama azért, nem? Hogy tényleg, mert ugye ennek hangot is adott egy csomószor a Facebookon, egyéb fórumokon, és akkor erre jön egy rádiókban nagyon népszerű zenekar, ugye ők koncertszinten nyilvánvalóan magasabb szinten állnak. Összerakják az erőket, két ilyen különböző csapat, és akkor mégiscsak becsúszik a rádióba, igen, és vezeti a listát, ez azért neki mekkora. És nem tudom, hogy tőletek kiérvelt nála, de ez az érvek között szerepelt akkor? Hát nem, abszolút semmi érv nem volt. Minden esetben ez a Majkának egy elégtétel azért a rádió. Véletlen volt az egész. Szerintem a Bogy az Zolinak meséltem is, ez úgy lett ez az egész Majkás történet, hogy mi megcsináltuk ezt a dalt egy collab társal, készen is lett. Csak nem tudtunk megegyezni, hogy mikor jöjjön ki, ő később szerette volna, mert a sajátját akarta előbb, ezért mi elkezdtünk, mondtuk neki, hogy ez így nekünk nem jó, hát újra úton arról szól, hogy jövünk a karanténból, ne augusztusban jöjjünk ki, akkor már megyünk vissza. Na mindenki visszamegy. Már kanyarodhattam volna vissza. Nyuszi már valamit tudod. Nem, a szerencsé... Vetíti, hogy ők nem számoltak. Zoli posztjait figyelgettek. De egy orvos a testvére, biztos már mások. Azért a szálak összeérnek. Minden ilyet, hogy mikor zárnak, ezt én már tudom. Na és úgy lett, hogy kerestünk, illetve gondolkodtam rajta, hogy ki legyen az illető helyet, és eszembe jutott egy másik énekes, és felhívtam a Majeszt, hogy Peti, te ismered azt a srácot, nem küldenged el neki a dalt? És mondta, hogy elküldi, és elküldtem a Petinek, és a Peti felhívott 10 perc múlva, nem küldi, mert ez kell neki. Aha. És ez így lett, akkor megegyezett a két kiadó, mert ugye a Majka másnál van, mint ugye... Akkor nem kellett könyörögni semmi, hanem az így... Nem, és elmondom, hogy miket vezetünk. Jó, mert ezek nagyon fontos. Utána akkor visszatérünk abba, amin elindultuk, jó? De mondjad. Vezetjük ugye hetek óta a Mahasz rádiós listát, ami az gyakorlatilag azon csak magyar dalok vannak, ez a Editor's Choice nevezetű rádiós listának a magyar kivonata. Az a különbség a rádiós top 40, a magyar rádiós top 40, meg az Editor's Choice top 40 között, hogy míg a Mahasz top 40-nél ott mindenféle
lefedettség, mindenféle ilyen súlyozások vannak, tehát egy Petőfi játszás többet ér, mint mondjuk egy XY. Pilis rádió. És ugye a magyar top 40 az nem ennek a Pelmahas top 40-nek a kivonat, hanem az Editorson, ez darabszámba megy. És arra vagyunk nagyon, tehát az, hogy vezetjük a magyar listát, az már az életünkben többször előfordult, most is ez már hetek óta megy így, viszont az Editor's Choice-on nagyon ritkán van magyar produkció ennyire elő. Mi a második helyig fölmentünk, ami azt jelenti, hogy nem a legtöbbet játszott magyar zene voltunk Magyarországon, azon a 2-3 hétben, abban a 2-3 hétben, hanem a második legtöbbet játszott dal Magyarországon. Globál volt, tehát az összes dal közül, ami játszva volt. Lenyomtuk a Dua Lipát, meg mit tudom én kicsoda, a Weekendet például, ami egy komoly dolog, és ezt kevesen szokták megcsinálni, úgyhogy ez egy... Pedig a Petinek a Weekend dala az egyik kedvenc egyébként. Tehát ez büszkeség. Hát közel 40 rádió játsza. Itt egy nagyon pici kitérő, tudjátok, hogy milyen érdekes és hogy milyen vicces egyszerre, hogy annak idején mi DJ-k emlékeztek, hogy mindig beszéltünk arról, hogy miért nem csinál valaki olyan igazi külföldi számot, nem olyan magyaros külföldit, hanem olyan külföldit, ami tényleg úgy nem mondod meg, hogy magyar. Igen. És az a vicces, hogy amikor sok olyan ismerősnek, aki a nyuszékat nem ismeri, mondom a New Level Empire, és így meg úgy, meg amúgy, és mondom a slágereket, és akkor azt mondja, hát ezt nem nagyon ismerem. Na mondom, figyelj, bejátszok egy-két dalt. És bejátszom a külföldi, ugye az angol nyelvű dalokat. Ja, hogy ez az? Tehát, hogy milyen érdekes, hogy... résznél is egy csomószor ez van, meg a karbonfósznál is ez volt, hogy a haverémnek mutattam, és ez magyar, és ledöbbentek. Ezt vártuk, hogy legyenek végre olyan zenék, amiről nem mondod meg, hogy magyar. Igen, a sound is már olyan, igen. Most, hogy van, nagyon nehezen tudják összepárosítani az emberek, csak hallgatják a rádiót, nem figyelnek oda a műsorvezetőre, hogy mit mond be, hogy ez most New Level Empire. Ez magyar. Igen. Meg a Ciao Ragazzo. Emlékszel? Az Ingrid. Ciao Ragazzi, ez magyar? Szakszó. Igen. De hogy gyakorlatilag tényleg, tehát hogy nem párosítják, tehát hogy nem figyelnek oda a műsorvezetőre, hogy ki játsz. Csak az, hogy milyen jó zene, oké, töké. Én ezért mondtam a Petinek, hogy miért nem csináltok magyar dalt, és utána, amikor megjött az első magyar dal, én annyira örültem, és mondtam a Petinek, hogy emlékszem, hogy a Sipivel már hónapokkal előtt. Nem arra akartam kihegyezni egyébként, hogy több magyar kell. Nem, pont tök. Én nagyon szeretem a nyuszéknak az angol nyelvű slágereiket, csak hogy az ember... De a népszerűségen Magyarországon azért hozott sokat a magyar. Igen, visszatérhetünk a témába. Nem azért, csak olyan, az is jó. Hát még annyi idő van, mint a tenger. Fényezzük a nyulat, meg az tök jó, mert én is imádom, csak hogy menjünk már vissza pessimizmusba, elkezdett egy olyan örömködés lenni, amiben rosszul érzem magam. Na figyeljetek, a következő kérdés az lenne, hogy még mielőtt belemennénk abba, mert szerintem az is egy fontos dolog, hogy ki mit gondol segítségnek, akár az államtól, akár más szervezetektől, mert ugye ebben is azért el lehet veszni, hogy én egy picit az emberi oldala érdekelne engem, mert amikor az emberben ez az egész folyamat lezajlik, akkor azért itt vannak csúcspontok, vannak mélypontok. Most abszolút mint magánember, ugye, mint cégtulajdonos, mint zenekarvezető, mint DJ, és hogy kinek mi segített átbillenni a nehezebb időszakokon, mert biztos, hogy voltak azért ilyenek. Nekem konkrét személy van, tehát én például Molnár Gáborral beszéltem minden olyan pillanatomban, amikor már teljesen ki voltam, és ő pillanatok alatt felhozott. Igen, mert a Gabi egyébként ilyen nagyon pörgős, egy ilyen, igen, mindent olyan temperamentumosan, meg korrekt módon elő tud adni, hogy például tényleg ő abszolút megértem, hogy ő ilyen túlélő típus, mert én tényleg így ismertem meg. És akkor egy ilyen beszélgetés után akkor így jobban érezted magad? Szegény, hát volt, hogy naponta 6-szor felhívtam. Ezt nem úgy képzel, egy hónapban és téged egyébként megviselt? Voltak pillanatok, amikor... Hát egyébként annyira nem, mert nagyon jó fej csajom van, akivel tök jól éreztük. Reméltem, hogy mondod, mert én akartam ide szólni, figyelj, akinek ilyen csaja van, érted? Egy borzasztó, olyan, mint a bogyozó, ő életvidám. Nem, egyébként nem, ő egy borzasztó jókedélyű, nagyon jókedvű nő, és ezáltal ezért, hogyha össze vagy zárva valakivel, aki egy nagyon optimista szemléletű, azért sokat könnyít a dolgot. Meg hát itt... És ő segített abban, hogy mondjuk ezt a helyzetet akár a helyén kezeld, vagy hogy olyan kapcsolókat kapcsolják ki az agyadba, kapcsoljál be, ami
ha más nem, legalább egy olyan állapotban igen, el tud tenni, hogy akkor várod a azt például nem ő találta ki, de azt utána pont egy ilyen pszichológust hallgattam az Inforádióban, és ugyanezt mondta, hogy például nekem az első pillanatban, ami a legdurvább volt, nem tudom, hogy így gondoltatok így bele, mi a tökömet fogok én csinálni otthon, napi 24 órát. Hát én kb. 10 percet vagyok otthon, aztán lefekszem. Igen. És akkor erre jött egy megoldás, amit majd találtam ki, de kiderült, hogy ezt szakemberek is javasolják ilyen helyzetben, hogy csináltam egy állati szigorú napirendet. Tehát, hogy mikor lesz a reggeli. És képzeljétek, hogy a lakásban kialakítottuk különböző étkezési helyszíneket, így belevontuk már a téli kertet, már mindent, hogy a reggeli, az ebéd és a igen, a napi rendet azt tartani kell. És akkor volt, délelőtt mindig takarítottunk, hát olyan lett a lakás, hogy gyakorlatilag műteni lehet benne, de hát ez gondolom mindenki végig csinált az első egy hónapban. Aztán utána mindig volt az ebédidő, mindig a melós dolgok azok mindig az ebéd utánra kerültek, ha nem volt melós dolog aznap, akkor mindig magyar filmet néztem például 1-től 3-ig, és akkor 3-tól gyakoroltam a dobolós dolgaimat, és aztán utána elmentem futni, tehát így tök jól elment a nap, és ez nekem így bevált. Csak nem tudom, hogyha megint jön egy ilyen, vagy jön egy ilyen, akkor én föl tudom magam készíteni megint erre, hogy én mondjuk a DJ szobámmal csak félig lettem kész, úgyhogy nekem pont kéne 3 hónap. Mindjárt rád is akkor áttérjük. Neked szerencséd volt, mert született a gyerek. Ja igen, nekem meg a napi rendemet a gyerek az felőtte. Te ez ügyesen. Nálad volt ilyen? Vagy kellett ilyen? Hát nálunk is megvolt az, hogy jó, akkor most leálltunk, akkor most raktárrend, sőt kitaláltuk azt, hogy költözzünk új raktárba. Igen, ezt elfelejtettem mondani, hogy ha már nézzük a rossz oldalát ezeknek a dolgoknak, hogy mi például a... Hát mi más nézzük? Zoli, te vagy az? Hogy a raktár... Bocsánat, nekem úgy volt, hogy megnéztem a Zoli oldalát, és már be volt gyors hívásban Molnár Gábor rakva, hogy abban a pillanatban hívja. Vagy a Zolit nézted a Facebookon, és Gáborral beszélt. Gábor bajban nézem a Zoli oldalát. Kitaláltuk azt, hogy amúgy is kis raktárban vagyunk, de aztán ami igazán lendületet adott az egésznek, az sajnos az, hogy megkérdeztük a raktárost, amikor már gyakorlatilag láttuk, hogy itt nem lesznek koncertek, és gond van, a raktár így van, a főbérlőt, a tulajdonost, igen, a raktár bázisnak a tulajdonosát, hogy valami pici kis kompenzációt kaphatnánk ebből az egész történetből, és ha gesztusként egy 5%-ot adott volna, vagy 10%-ot, már azt mondtuk, hogy de jó fej, egy gesztus. Nem adott ugyan, mert ez csak látszólag, de ő egy 5%-ot se. Hát igen, ezt olvastam, és ez mondjuk tényleg vérlázító volt. Tehát kötötte az ebet a karóhoz, tehát azért vérlázító, igen, mert akkor tényleg vegye ki már mindenki a részét ebből a válságból, és nem azt mondom, hogy akkor dögöljön meg a szomszédlova is, csak legyen annyi empátia benne, hogy akkor ha ennyire rossz helyzetben van a cég, hogy akár lehet, hogy tönkre megy, és nem lesz tovább bérlőm, akkor legalább ebben segítsen. De nem. Érdekes, hogy nálunk az analóg, tehát az analóg próbaterem tulajdonosa, az ugye gondolom is. Ja, sok jó példát. Például kiharcolta azt hiszem májustól nem kellett fizetnünk 3 hónapig. Azt hiszem a Basis Zoli mondta nekem, és azt hiszem föl is posztolta, hogy nála például a főbérlő az küldött egy SMS-t, hogy akkor 1 hónapot elenged az albérletéből, mint magánalbérlet. Akkor a kérdésem arra irányult, hogy akkor neked mi segített abban, hogy... Na szóval nálunk is az elején átsegített az, hogy akkor költözünk át raktárba, új raktár, mindent karbantartsunk, és akkor azon hamar túljutottunk, gyakorlatilag már minden kábelt oda-vissza átforrasztottunk, és mindent lefestettünk, és akkor ott álltunk, hogy mi van, és hát gyakorlatilag nem tudom, nekem ilyen személyi segítségem nem volt, viszont lehet, hogy itt, amit most elpoénkodunk, hogy lehet, hogy nekem ez a pessimizmusom. De egyébként nem feltétlenül azt, hogy inkább realista volt, ez nem pessimizmus. Hogy azért azt akkor legalábbis a posztok alapján azt maximálisan próbáltad kiélvezni. Az természetesen, igen, tehát hogy azt kell tudni. Hozzá kell tenni a Zolihoz, hogy a Zolit ki lehetett hozni, tehát volt egy álláspontja valamiről, és meg lehetett győzni arról, hogy az annyira nem negatív, mint amennyire ő látja, és meg is, másnap már teljesen másképp. Igen, hogyha erre irányul a kérdés, akkor igen, tehát hogy nem tudják a nézők,
Budapesten van egy kis bázis, ahol, mert ugye a cég az Budapesthez köt, és az ügyfeleknek a 90%-a is, vagy a megrendelőknek a 90%, ez nem azt jelenti, hogy 90% a budapesti rendezvény, hanem az ügyfelek, a megrendelők, akikkel le kell ülni, át kell beszélni, az Budapest. Úgyhogy ide vagyunk kötve, úgyhogy egy kis lakás van Budapesten, és egy nagyobb ház van Abonyban, és igen, lementem Abonyba, és ott azért egy... Én ezt meg imádom azokat a posztokat, mert én is hasonló környezetben vagyok Ráckevén, és azért az föltölt. Ilyen kertet, villát, medencével, tudod, a MTV Cribs című műsorban szoktál látni, amikor a hip-hop sztár... Igen, ez nyitja ki a Sági az ajtót, szavaztak. Kinyitja a garázsajtót, és benállnak sorba. Én azt szeretem karban tartani, és ezt azért úgy látszik. Igen. Vagy a magyar Egyszer végigment egy kamerával, az egy 40-50 perc volt, amire körbeírt, csak a nappali. Igen. Tehát neked akkor ez segített. Na akkor beszéljünk Ibiről is, mert hát neki azért... Gyermek született, tehát az vicces volt, ugye, hogy március 30-án született, konkrétan 14-én volt talán az utolsó buli, következő nap behúzták a kézipéket, és rá 2 hétre megszületett a gyerek, tehát az eleve egy olyan menetrendet, Imi, te tudod, hogy ez mivel jár, ad egy teljesen új menetrendet az életednek, illetve ugye a fagyizó tekintetében nekünk fura volt, mert akár hiszitek, akár nem, ez félig meddig kulisszatitok, a komoly pénzt mi tavasszal keresünk meg a fagyiból. Tehát nem nyáron, amikor 50 fok van, hanem a tavasz nekünk nagyon erős. Március, április, május. Az igazából láttuk, hogy elveszni látszik, akkor ki se nyitottunk. Tehát mi ezt a szezont kihagytuk 5 év után. Annyi, hogy nyilván volt annyi tartalék, hasonlóan gondolkozom, mint azon. Én nem nevezném magam pessimistának, hanem kicsit ilyen előre gondolkodóan. Igen, így van, igen. Tehát legyen mindig egy B-vágány, hogy ne kelljen egyből a hitelektől én is óckodom, minden formájától írtozom, de így lettem nevelve. A lényeg az, hogy láttam, hogy túl tudjuk élni. Az én főbérlőm egy olyan hölgy, aki és a családja, akik itt aránylag kevés pénzből, illetve mondhatni, hogy nehéz körülmények között élnek olyan szempontból, hogy még nem nyugdíjas, de már nem tud dolgozni, stb. Én vele, mivel jó a kapcsolat, mondhatni, hogy teljesen barát és szeretjük egymást, összetartunk, így úgy voltam vele, hogy ők is korrektek voltak, én nem akartam ettől a pénztől őt megfosztani, ettől a bérleti díjtól, tehát úgy voltam vele, hogy ebbe bele sem megyek, hogy én alkudozzak, nem hogy olyan nagyságrendű összeg, amit ne tudtunk volna kifizetni, viszont láttam, hogy a boltot nincs értelme kinyitni, mert max nullásra tudtam volna kihozni, alkalmazottakkal, stb. De más kérdés, hogy nem jelentkezett senki a munkára. Eddig a párommal együtt csináltuk ketten, és akkor gondoltuk, hogy akkor nyilván ő eleve fél évig hivatalból nem dolgozhat a gyerek miatt, és akkor mi legyen. 2 darab ember jelentkezett a világ végéről, de hát azt láttuk, hogy fizikai képtelenség, hogy ő onnan bejárkáljon 40-50 kilométereket naponta oda-vissza, tehát ez a része nálunk eleve elment, viszont nyilván a költségeket nekem ugyanúgy, pont egy autóvásárlás előtt álltunk, tehát az a egy új autó ára, az nekünk nagyjából ebbe belement, úgyhogy azért mondom, hogy ez sem volt egy könnyű helyzet, de nyilván túlélhető. Tehát én meg alapvetően mondjuk egy vidám típus vagyok, mondjuk ha este elkeseredek, akkor az már reggelenek nyoma nincs. Meg az, hogy tényleg a gyerek rád mosolyog, és onnantól kezdve mindent át gondolsz, meg átértékelsz. Ezt egyébként nagyon jól mondta, ahogy mondta az Imi, hogy egy autó ára, és nálunk is ugye hasonlóak a költségek. Tehát egy erős középkategóriás autónak az ára nálunk is. Nekünk be volt fizetve. Nekünk is ugrott, tehát azt jelenti, hogy... Majdnem megrendeltük, de tényleg. Azt jelenti, hogy gyakorlatilag, ha megnézzük, az Iminél is, nálad is, nálunk is, mindenkinél, ha hirtelen így kapnánk 5 millió forintot mondjuk, az még csak annyit jelentene, hogy ami költség volt. Tehát ami még nem, és nem ettünk egy szelet kenyeret. Igen, ezt lefordítva csak azért, mert ez nagyon fontos, amit mondasz. Igen. Tehát, hogyha most jön egy megrendelés, és mondjuk keresünk most tényleg 5 millió forintot, akkor az 5 millió forint az arra lesz elég, hogy mondjuk a saját zsebedből, amit kivettél, azt vissza tudod tenni. Amit ki tudja, hány év alatt tettél és oda. Akkor igen, és megvan a cég. Nálunk pont ugyanez van, hogy mi már a saját, nem a cég pénzét éltük, hanem a saját pénzünket. És most volt ugye a Tour de Hongrie, azért ez egy nagyobb megrendelés, meg hála jó Istennek, ha nem mondják le, akkor azért is szeptember-októberben meg vagyunk, de ez csak arra elég, hogy visszateszem a zsebembe azt a pénzt, ami a lakásfelújításra volt, ami az autóvásárlásra volt félretéve, tehát nullára kibúszunk. Igen, tehát magyarul az 5 millió forint még a béres se, tehát az kizárólag csak a cég költség, a cég fennmaradási költség,
azt visszakaptuk. És nálam is ugye a diszkózás az meg eleve kimaradt teljesen, tehát azt láttam, hogy az kapufa, ugyanúgy ahogy a Sanyi is elmondta, tehát én is hallottam ilyet-olyat, mindig inkább optimistább voltam, hogy na, nekem is lett volna benne egy-két fesztivál, plusz a kisebb diszkók, akik nyitva maradtak volna nyáron, stb. Tehát az teljesen elment, nyilvánvalóan, amikor viszont újra engedték, nekem annyi szerencsém van, hogy az az árfekvés vagyok gázsi szempontjából, hogy a kisebb diszkók is megengedhetik maguknak, de ettől függetlenül nyilván nem a 2020-as a legerősebb nyári szezonom, és az tulajdonképpen teljesen elment. Ez egy tökéletes dolog, én ezt például nagyon elrontottam, én gyakorlatilag nem akartam júniusban elhinni, hogy július 1-től nem indul el a zenekar legalább piciben. És nekem ugye a nyaram, az a telem nem, tehát az inkább DJ melóból állt, de a nyaram az abból van, hogy rettenetes sok zenekari fellépés van, és nem akartam elhinni, hogy július 1-től nem lesz. Aha. És én amikor felúcsuttam, már július közepe volt, hogy basszus, az eddigi piros naptáram zöld. Tehát minden egyes hétvégén ügyes, és akkor kezdtem el szervezgetni a DJ-t, és akkor augusztusra ezt szépen összeállt, meg megcsináltam, meg szeptember, október, november, december is, erre hát most ki tudja, hogy mi történik, lehet, hogy kezdtem. Egyébként tehát megint csak azt tudom megerősíteni, hogy ebben a helyzetben azért a pessimizmus az segít. Tehát, hogy amikor csak rosszabbra számítasz, és bejön egy jó, mint hogyha folyamatosan avval szembesülsz, hogy ez a dátum se lett jó, ez se lett jó, ezt is lemondták, ezt is. Hát figyelj már, ez mindenki így kezelte szerintem a végén, tehát most rakta ki a Szemmiány Gábor, a régi emeletes dobos, aki ország egyik legjobb dobosa, hogy a legfontosabb zenekari szervező eszköz most, és egy radír volt oda. Igen, egyébként én csak azért beszélnék egy picit magamról, mert itt hallottunk 3 fajta megoldást arra, hogy ki hogy látta ezt a válságot, vagy hogy próbálta kezelni. Én azt hiszem egy 4. oldal vagyok. Én mindig is úgy működtem, mert ugye már 30 éve lebegek, mert a DJ-skedés is azért tudjuk nagyon jól, hogy ez már... Az egy zuhanó repülés. Igen, hát nem tudhatod. Tehát, hogy én azt nagyon-nagyon hamar megtanultam, hogy az a biztos, ami már elmúlt, és amikor elmúlt, az a tuti, és amikor kezembe adták a pénzt, ez a tuti. És hogyha ezt a mentalitást megtartom, akkor nincsen elvárásom. És én úgy próbáltam túlélni, hogy próbáltam kikapcsolni ezt az egészet az agyamból, azzal, hogy én úgyse tehetek semmit, jönnek hírek, arra nagyon hamar úgy kezdtem el reagálni, hogy már nem tudom, hogy melyik a jó, melyik nem. Tehát ezt próbáltam, elolvastam, de így átment az agyamon, és inkább megpróbáltam arra koncentrálni, mintha ez a dolog nem lenne. Oké, és fölfogtam pozitívan azt, hogy legalább van miből élnem, tehát hogy van tartalék, és akkor azt mondtam, hogy most akkor próbáljunk ennek élni. A dráma az így augusztus vége felé kezdett jönni, amikor az a pénzem kezdett elfogyni, amikor már ugye egy családért felelek, hogy akkor ott el kell gondolkozni, hogy most lesz a lakásfelújítás vagy nem, mert a szeptemberben le volt bajazva minden, és akkor az egy döntés volt, hogy most akkor vagy felújítatom a lakást, és nullán vagyunk, vagy azt mondom, hogy akkor nincsen, és válaszok a boldogságot, hogy senki nem vesz észre semmit. Ez volt az egyik része, a másik része meg az, hogy én is ezt nagyon komolyan vettem azt, hogy a napjaimat megtöltsem, és hogy nem is ilyen szigorú napirend szerint, de én például a sportban nagyon sokat találok ilyenkor, hogy sokat sportoltam, az tök jó kiszerőztette a fejemet, és azt gondolom, hogy még a mi családunk is ugye egész jól meghúzta a dolgot. Egyébként hogy a sport, tehát abban a szempontból tök jó volt, hogy én sokat járok futni, de nem kerékpároztam, és még az elején, amikor kirobbant az a izé, gondoltam, hogy én bezárva én nem, ki tudja meddig járhatok autóval, egyet lehet, hogy bezárva. Igen, kerékpározni még lehetett. És mi úgy lakunk, hogy szembe az erdővel, tehát gyakorlatilag ha még óriás karantén lett volna, pont csak a róka meg a nyúl lett volna, és hogy átkerékpározom oda, és ezért vettem egy kerékpárt, és azóta is nagyon nagy favoritom. Úgyhogy ebből a szempontból ez hasznos. Igen, egyébként erre is kitérhetünk majd, hogy ennek az egésznek azért van pozitív hozadéka. Én szerintem egy picit most térjünk át arra a témára, amire gondolom, főleg az Olinak lesz erre mondani valója, így a posztokból ítélve, hogy ugye az egész szakma, meg a szakma különböző részei is vártak valami fajta támogatást, segítséget. Ezt mindenki hangulata szerint, vagy beállítottsága szerint ki honnan várta a segítséget. Most segítség azért nem nagyon jött, ezt lássuk be. Azt gondolom, tegye fel a kezét, ha valaki úgy érzi, hogy... Én leszek itt is optimista, vagy leszek olyan pozitív, tehát azért számomra például az a kormány segítség, hogy
nem kellett 3 hónapig vagy 4 hónapig teljes egészében adót fizetni. Az nekünk is, tehát az meg volt, igen. Az nekem is segített, de nem is kerestünk, ugye, tehát igazából nem is lett volna korrekt adót szedni. Abban viszont azt nem látom korrektnek, hogy ez július 30-ával megszűnt. Sajnos igen. Tehát, hogy annak ellenére, hogy a kormány nem szüntette meg a rendezvénytilalmat, de megszüntette a rá. Ez párhuzamosan ez a járulékokra vonatkozott, ugye? Csak azért, mert az még egy katásnál is 50 000 havonta. A járulék egy részére. Nekem azt hiszem, hogy egy ilyen 80 000 forintot jelentett havonta, ami nem kevés. Nekem 50-et. Illetve még egy dolog volt, hogy volt egy hiteltörlesztés, az is körülbelül ekkora összeg, azt is én majd akkor fizetem, ha muszáj. Tehát én most kihasználom ezt a... Igen. Mondjuk az a moratórium az egy korrekt dolog volt, azt mondja, az a minimum, ami azért a semminél már több. Szóval igen, de ez például, mondom, ez számomra egy teljesen furcsa és diszonáns dolog volt, hogy 30-ával megszüntetek egy kedvezményt, de nem szüntetem meg azt, amiért adom a kedvezményt, tehát hogy továbbra is fenntartom a rendezvényeknek a korlátozását, de azoktól, akiket segítettem, attól visszaveszem ezt a kedvezményt. Tehát, hogy a kettő az nincs. Mondjuk el azért azt, hogy van 2 minta, amiről már beszéltem, hogy Ausztriában például azóta is egy DJ és rendezvény színában dolgozó barátom 1000 eurót kap az államtól, és elnézést kérnek, hogy még ez a helyzet, és remélik, hogy normalizálódik. Németországban van olyan tartomány, ahol 4000 euró. Igen, ez egy másfajta válságkezelés, csak mondom, döntéshozatali szempontból nem értem azt, hogy valaki, ha ezt logikusan átgondolja, hogy visszaveszek tőled egy kedvezményt, de továbbra se engedlek dolgozni, hogy ezt egyáltalán... Tudjátok, mi lehet a baj ezeknél a dolgoknál, hogy ez nagyon sok, és szerintem a hivatali fejekben is ez van, és ezt 5 perc előtt szerettem volna elmondani, hogy azok, akik néznek minket, vagy hogyha valakik, akikhez eljut, és fix állásuk van, hogy ezeket ne csak szavaknak vegyék, amit itt elmondunk, tehát ezt úgy vegye, mint hogyha neki holnap azt mondanák a munkahelyén, hogy köszönjük szépen. Nem kell bejönni. Nem értik az ember. És nincs felmondási időd. És fizesd most már azt, amit eddig helyetted fizettünk. Járulékokat. Igen. Mondok Tehát, egy mai példát. Jó, egy másodperc, csak annyit szeretném mondani, hogy én azt szeretném, hogy valahogy jussunk el oda, hogy a vállalkozókra, hogy így tekintsenek, hogy azért ez nem játék, hogy kimegyünk, és akkor a pénztermő fáról. Mondjuk el, hogy de régen is úgy volt, amikor nem volt egy hónapban egy forint bevételed se, a járulékokat ugyanúgy be kellett fizetni. Társasági előre kell fizetni. Igen, de így, ahogy az Imi mondja, tehát egy magánembernél, amikor így kihúzzák alól a talajt, akkor azt mondja, hogy van a tartalék, amiből meg kell élni a családnak, és azt meg ott a felmondási idő. Tartalékot beosszuk. De nálunk nem az van, hogy a tartalék van a mi fizetésre, hanem a tartalékból még fönn kell tartani azt a céget, amit fölépítettél, és az nem úgy megy, hogy én most elmegyek árufeltöltőnek, amikor 100 milliós értékben van raktárba technika, és nagy ügyfelek várják azt, hogy ennek vége legyen, és újra dolgozzál. Tehát nem tudsz váltani. Most nem akarom degradálni, például ha már DJ szakmát nézzük, mert hogy mindannyian benne vagyunk. De például egy DJ megteheti azt, hogy elmegy egy céghez dolgozni, mert azt mondja, hogy semmi más nem kér a cégtől, csak a hétvégéig az a péntek-szombat este az maradjon meg lehetőleg, inkább akkor ő, ha több műszakban van, akkor bevállal más, csak maradjon meg. Tehát kivitelezhető a dolog. Nálunk nem kivitelezhető, nem mehetünk el dolgozni, nem hagyhatjuk ott, tehát hogyha beesik csak egy munka, és azt meg kell csinálni, ha azt nem csináljuk meg, mondjuk egy valamilyen kis rendezvény, elmegy ez az ügy. Jó, szeretne valamit mondani már. Az embereknek a hozzáállás az egészhez milyen. Tehát ugye nagy vita tárgya ez a raktárkoncert dolog, amiben mi is érintettek vagyunk. Kis zenekar vagyunk, mi még azért nem olyan léptékben kapjuk ezt a támogatást, mint a nagyobb. De akkor legalább nektek is lesz, vagy majd? És így olvasgattam, van ennek most már egy Facebook oldala, kitették hogy indulnak a raktárkoncert felvételek, és töménytelen mennyiségű rosszindulatú megjegyzés alatta. Ebben érintett lesz kb. 300 zenekar, vagy 250. Odaírta egy nő, aki valami iskolában tanít, tehát nem vállalkozó, hogy legalább ebből a listából majd tudjuk, hogy kik a gumigerincűek.
És így gondolkodtam rajta, hogy olyan mire gondolhat, hogy tehát, hogyha az a 205, tehát egyrészt nem nagyon marad más zenekar, vagy marad, de nem olyan sok, de hogy azért, mert 250 zenekar kap ilyen formát támogatást, miért gumigerincű? Tehát konkrétan 6 hónapja nem tudunk elmenni, mondtam, 50-60 koncertből maradt 2. Igen, csak ezt, tehát hogy nem tudják átérezni az emberek, mert a tanárnőnek azt mondanák, hogy ezt most csak ide kell szúrjam, ugye március óta van online oktatás. Az én lányom iskolájában, ezt tök komolyan mondom, márciustól az év végéig 1 darab online óra volt. Tehát onnantól kezdve csak elküldte a tanár a leckét. Igen, és utána elmentek nyári szabadságra, és akkor én megkérdezném, hogy jó, most így éltetek, akkor most csináljuk azt, hogy te márciustól nem dolgozol, nem kapsz fizetést, és még fizessél járulékot, és éljél a tartalékaidból. Csak hogy ezt nem tudják. Tehát amikor mondjuk elviszi a asszály a mezőgazdásznak a terményét, nekem eszem ágában nem lenne odaírnom egy mezőgazdász fórumba, hogy na majd tudjuk, hogy kik azok, akik gumigerincűek, és hogy... Holott de nincs súlya az ő szempontjából ennek. Holott nagyon sokan nem értenek egyébként az agrártámogatással egyet. Én egyetértek vele, hogyha gyakorlatilag az, hogy bármit termelsz... Igen, nagyon lútri, ha belegondoltak, a mezőgazdaság az... Hát jó, csak ha bejön, akkor is kapsz pénzt. Hát igen, ez most igen. És senkinek. Tehát, hogyha valaki rászorul, és az állam megteheti, hogy támogassa, akkor... Igen, de ezt kell látni, hogy a zenekarok most rászorulnak. A zenekarok és a körülöttük. Meg ugye mondok egy lényeges dolgot, hogy mi magunknak csináltunk munkahelyet. Tehát például egy bankos csajjal a múltkor erről vitatkoztam, beszélgettünk kicsit magasabb hangvételben, hogy gyerekek, hát mondom, mi magunknak csináltunk évtizedekkel ezelőtt munkahelyet, sőt ugye én még egy másik embernek, az Olinál is van még egy alkalmazott nálatok is van alkalmazott mondjuk, akkor ugye te több emberért is felesz, de magadnak csináltál egy munkahelyet, magyarul az államaparátusnak nem kell azzal bajlódnia, hogy neked teremtsél egy munkahelyet, hanem te teremtettél magadnak évtizedek alatt beleraktál. Sőt, ha gyárban mész dolgozni, akkor azért nagyon sokat fizet az állam, hogy te egyáltalán oda mehessél dolgozni. Te meg magadnak és még esetleg másnak is teremtettél munkát, beleraktad a privát pénzedet a vállalkozásban, mert nyilván senkinek nem esett le az égből, ha csak nem örökölt valami komolyabb összeget, vagy nyert a lottón. Tehát igazából ez a másik, hogy ezt nem nézik, hogy te abban az elején, mi is a DJ dolgokban 10 éves korunktól beletoltunk mindent. Képzeljétek el, hogy mi nem rúgtuk ki az alkalmazottat, mint nagyon sokan tették, mert tudtuk, hogy munkanélküli központba sorba áll, majd 3 hónap után talán kiutalják neki a izét, ahogy halljuk a összegeket, de 60 nap az legalább, stb. Pont éjjel haladig. Tehát mi egy alapfizetésen tartjuk mai napig az alkalmazottat. Tehát úgy, hogy semmi bevételünk nincsen. Magyarul az államnak a válláról levettük azt az egy embert. Azt meg a másik, hogy nem tudom, ugye minden ilyen vállalkozó, hogy hányszor volt mondjuk betegállományban. Ja, én konkrétan 17 éves korom volt egy percen sem. Igen. Azaz 30 év. Azt sem tudom, hogy néz ki. Nekem nincs, mert már lemondott rólam. Nálunk a családban most történt egy kerékpárbaleset egy váltöréssel. És akkor ugye, ennyi, és ez tök jó így van, hát most 3 hétre offra tettem magam. Mert ugye, hát most akkor betegállomány, de mint... És akkor én úgy elszomorodtam, hogy basszus, ha én amikor diszkoztam, és nekem itt van egy nagy vágás az arcomon, mert ki tudtam dugni a nyelvemet, mert lefejeltem egy kormányt, ez volt hétfőn, pénteken, ekkora kötéssel mentem diszkózni, és nem azért, mert mártír vagyok, hanem basszus. Mire a Schulz mit mesélt pont a Troll DJ, vagy ki volt ide vezetve neki a Schulz, és ezt látják azok az emberek. Most ez egy szörnyű történet lenne, mert valószínűleg le is tartóztatnának érte. 20 éves koromban szerintem az Imi akkor ismert abban az időben, de te már ismertél akkor. Én is. Happy Révet játszottam. Lett egy olyan 2 oldali tüdőgyulladásom, ami ebben a szituban tök viccesen hangzik, ezt egy vírus okozta, megmondták bent 10% esélyem van, hogy túlélem, mert semmi nem hatott rá, csak romlott, már orszonda volt, véreset köhögtem, 41 fokos lázam volt, és ahogy kikerültem hát muszáj volt kórházba menni, mert meghaltam, de úgy mentem kórházba, hogy otthon voltam, elmentem zenélni, és ez olyan szinten rátett az egészre, hogy gyakorlatilag leromlott az állapotom, és már mozogni nem bírtam. Na mindegy, bekerültem az intenzívre, és amikor kiengedtek az első szombaton a korányiból, arra az egy napra elmentem zenélni. De aztán hétfőn vissza. Igen, és ezt azt hiszik, hogy ez olyan történet, tudod, hogy mi mekkora emberek vagyunk. Nem, nincs más választásod. Nem azért megyünk el, mert nem tudnánk ott egyetlen egy fellépést nem mondtam le, 30 év alatt nincs más választásod. Hogyha nem mész el, akkor... Igen. Mehetünk, csak annyi van tovább, hogy ugye az egy fontos rész, hogy egy picit arról beszélgessünk, hogy ki mit gondol
és a nyúlnak sietni kell, ezt gyorsan beszéljük meg, hogy ki mit gondol arról, hogy mi lenne az igazán segítség. Vagy azt már mondta Nyúl, hogy a járulék fizetési moratórium az segítség. Az abban egyetértünk szerintem mind a hárman, hogy azért kinek az mi a minimum lenne. Akár azért egy mondatig, ha megengedett, térjünk vissza a raktárkoncertekre, ez tök jó. Azért nem értem azokat a kommentelőket, akik ezt szídják, mert az egy egyszeri bevétel, még akkor is, ha egy emelt bevétel, az nem pótolja azt, amit egész nyáron egy zenekar elvesztett, tehát ez az egyik dolog, amit el szerettem volna mondani raktárkoncertekkel kapcsolatban. A másik dolog, meg hogy itt megint a döntéshozó úgy segített, ugye egy kalap alá vette, hogy most segítünk a rendezvényszakmán és a zenészeken, nem, a zenészeken segítettek. És sokan lemondtak ugye a háttérmunkások számára igen, de ugye, ha jól hallom. Na de várjál, erre is kitérek, tehát a rendezvénytechnikai szakmán nem segített a raktárkoncert. Az gyakorlatilag egy cég csinálta meg, igen, a technikai részét ennek a dolognak, és amikor azt mondták, hogy hozhatják a zenekarok, tehát ezt is el szerettem volna mondani, mert sokan nem tudják egyébként, hogy a stagehand, tehát az, aki segít egy zenekarnak, például a Nyusziéknak is kipakolni így van, a stagehand igazán a színpadi segítő, aki fölrakja a hangszert, az bemikrofonozza, beállítja, a hangmérnökkel összedolgozik úgy, hogy tényleg a zenésznek szinte csak fölütni kell oda menni. Az nem ugyanaz, mint a rendezvénytechnikus, aki kivitte a színpadot, fölállította a robotlámpákat, fölakasztotta, becímezte, berakta, kirakta a line array hangrendszert, monitorokat, stb. Tehát a kettő nem ugyanaz. És tegyük hozzá, hogy minden hétvégén több tucat falunap, meg városi rendezvény van egy évben, és emiatt minden színpadosnak azért voltak így van, tehát a rendezvénytechnikai cég az egy más, mint a stagehand, tehát a zenekarok a stagehandeket vitték magukkal, nem ezeket a rendezvénytechnikai cégeket, hanem csak azokat az embereket, segítő embereket, akik egyébként is minden koncerten... És Zoli, te mit látnál megoldásnak egyébként? Tehát mi lenne szerinted az, ami segítség lenne? Persze tudva azt, hogy olyan segítség nincs, ami mint hogyha nem is történt volna semmi, nem is ez a cél. Igen, de hogy tudnának mondjuk akár az állam részéről, akár más szervezetek részéről munkát adni és bevételt adni valamilyen szinten ezeknek a cégeknek? Én szerintem munkát adni sehogy. Tényleg egyetlen megoldás van az, hogy ha elindul az ország és elkezdünk dolgozni. De akkor mondjuk ez alapján lehet az, amit azért mi mondod, hogy mondjuk van egy rendezvénytechnikai céged, be van Kft-be, van írva főtevékenység rendezvénytechnikai cég, be vagyunk kötve a naphoz, pontosan lehet látni, mennyit számláztál se, és aki főleg most már csak elektronikusan számlázhatsz. Az államtól, nem tudom, 2000 eurót, 600 000 forintot havonta. Tehát csak valamennyi anyagi kompenzáció, illetve amit mondtam már szerintem egy fél órával ezelőtt, hogy teljes járulékeltörlés, mert ha az anyagi ráfordítás az mindig nehezebben megy, mint hogyha lemondunk arról, ami befolyna adóbevétel, tehát én azt mondom, a teljes járulékeltöltés, az nálunk még mindig csak azt jelentené, hogy egy részét megúsztuk. Ez egy könnyebbséget. A raktárt ugyanúgy ki kell fizetni, a könyvelésünket. Igen, de azért azt is látni kell józan ésszel, hogy az állam azt nem garantálhatja, hogy akkor észre se veszed. Hát viszont azt kell... Mész jó? Nem kell. Jó, oké. Akkor Gyulát elbúcsúztatjuk. Azt már nem tudjuk meg, hogy te mit gondolsz arról, hogy mi lenne a segítség. Egyébként az egy nagy segítség, ezt így zárásképpen, és ez mind a DJ-knek, mind a zenekaroknak, és mind a színpadosoknak tök jól jönne, hogy mondjuk, ha elindul végre egy igazi szezon, már megszűnik a korona járvány, akkor mondjuk a településeken, hát itt bonyolult, mert ugye egy csomó ellenzéki település van, de most ezt tegyük félre, kapna minden önkormányzat egy olyan keretet, amivel rendezvényt egy nagyobb büdzsét, igen. Mondjuk szervezhet egy évben 2 falunapot, vagy 3 városnapot. Egyfajta pótlás lenne ebben a... Tehát én is azt mondom, hogy munka az lenne jó, hogyha lehetőséget adnál. Szerintem a mi kormányunk pont tehát a raktárkoncert is ezért van így kitalálva, hogy valamiért adják a pénzt. Szerintem ez egy tök jó út lenne, csak nem tudom, hogy ezt az ötletet ezt kijuttatná például oda föntre. Meg hát, hogy lehetne ezt megvalósítani. Szervusztok! Köszönjük szépen! Elfogadom a helyet. Idővel, Imi? Jó, akkor még egy ilyen 10-15 szóval perc. Én a nagy problémát azért látom abban, hogy nem hagyunk pénzt az embereknél,
mert ha nem hagyunk pénzt, akkor az egy ilyen dominó hatás, ezt is tudjátok. Tehát mi, amit az elején elmondtam, hogy mi azért egy jelentős összeget az év elején beruháztunk volna. Ezt a beruházást valószínűleg pont ezek miatt, hogy vissza kell termelni azt a tartalékot is, amit mi elköltöttünk. Ezt a beruházást mi szerintem, most ilyen megint csak pessimista álláspontom, hogy 2 évig nem tudjuk megtenni. Tehát idén nem, és még a jövő év végéig. Ha vissza tudod keresni, akkor talán, igen, ez igen feltételes. Tehát azt jelenti, hogy mi minden évben azért milliókat eszközberuházásra költöttünk, mert mi is szeretünk fejlődni. Hát meg haladni kell a korra, mindig szeretjük megmutatni az ügyfeleknek, hogy mi is az új eszközökkel dolgozunk, mi is modern, haladunk a korra, stb. Ezt valószínűleg nem tudjuk megtenni, és nem azért, mert nem szeretnénk fejlődni, hanem megpróbáljuk a meglévő eszközökkel megcsinálni a rendezvényeket, mert vissza kell termelni. Tehát ha nem hagysz pénzt az embereknél, a vállalkozóknál, akkor azt se fog keresni, akitől mi vettük volna ezeket az eszközöket. Abszolút dominó, igen. És akkor ő se tudja kifizetni az alkalmazottat, akkor ő azt mondja, hogy hát fele bevételem lett, vagy negyed bevétel abban az évben, akkor elküldök 3 alkalmazottat. Akkor az a 3 alkalmazott megint csak nem fogja otthon lecserélni a plazma tévéjét, meg a kanapéját, mert kellene egy új, és akkor már a bútor, áruház, meg a tévé, meg a minden. Egyéb, tehát ez egy dominó elf, hogyha nem hagysz a pénzt az embereknél. De nem is az, hogy igen, hogy munkát. Tehát, igen, hogy vagy mozgásnak van egy dinamikája, hogyha az megszűnik, vagy annyira belassul, hogy már kórossá válik ilyen formán, akkor végig az egésznek dől minden, akkor a bankszektor minden dől. Sajnos, ha kitérünk a hitelekre, a hitel nem segít, tehát nem fog, legalábbis a mi szakmánk nem fog hitelt felvenni egy olyan helyzetben, amikor még nem tudod, mikor indulsz el. Egyáltalán lesz-e annyi megrendelés, amikor elindulsz? Mert ez is ugye mi nagyon sok... De ez is például, bocsánat, hogy szabadvágok, vagy csak ötletelek, ez is lehetne egy lehetőség, hogy felajánlanak egy hitelt, hogy ezt felveheted, és akkor kötik valamihez, hogy majd mikortól fizesd. Nem azt mondom, hogy mindenkinek ez lenne a megoldás, tehát azt mondanák, hogy gyerekek, mert ugye azért induljunk ki abból, hogy van egy céged, ha elértél valamilyen limitet, igen, akkor legyen 0%-os limit, mert ugye te nem tehetsz arról, mert ő mondta, hogy te nem csinálhatsz semmit, te ott vagy, érted fegyverbe, és mennél harcolni, mennél dolgozni. Ez egy jó ötlet egyébként az IMI, amit mond, hogy az is jó, amit te mondasz, tehát egy 0%-os mondjuk hitel, vagy tényleg egy kezelési költség, amit vissza kell fizetni, tehát nem fog bukni vele az állam, maximum annyit tényleg semmennyit, mert te közben elkezdesz adózni a maguk után. Igen, számoljanak rá egy kezelési költséget, de amit az IMI mond, hogy ezt akkor kelljen fizetni, amikor tényleg mondjuk ők látják, hogy nekünk mennyi volt minden hónapban, mert ott van az APEG, nekünk minden számlán. Most meg mondom, hogy csak elektronikusan számlás, az mindent lát. Tehát ők pontosan össze tudják hasonlítani, hogy a mi cégünk mire ennyit keresett 2019-ben ebben a hónapban, 2018-ban, vonnak egy átlagot, és azt mondják, hogy ha ezt a limitet nem élt el, akkor még nem. Hát vagy azt mondja, hogy a bevételed bizonyos százalékát maximum fordíthatod törlesztőre. Tehát, hogy ez egy olyan fajta segítség lenne, aminek... Mert ugye most itt vagyunk, hogy ugye mi benne vagyunk a konferenciákban is. A konferenciákat ugye meg lehet szervezni, mert 500 fő alatti, de nem szervezik meg a cégek. Félve attól, hogy pont náluk lesz valami vírusos, és akkor maga a cég se tud tovább működni. Nem érgezi az egész cég. Tehát egy konferencián úgy odavágott a cégnek, hogy 2 hétig bezárhat a cég, és tehát nem merik megszervezni a konferenciákat, tehát amikor sokan azt mondják, hát dolgozhattok, hát ott a 500 fő alatt lehet, igen, de nincs megrendelés. Igen, és ez egy fontos információ, mert ebben is sokan értelemszerűen, akik nem értenek hozzá, hamis képben vannak, hogy azt gondolják, hogy akkor itt 500 fő alatt lehet rendezvény, lehet valóban, csak éppen megrendelői oldalról nincsen. És még a diszkóknál is ugye arról volt szó, hogy milyen jó lesz, több DJ is posztolt arról, egyébként nagyon jó posztok voltak, csak azt írták, hogy milyen jó, hogy a klubszektor kicsit fellélegezhet, megindulhat, azért már nincsenek a fesztiválok, és akkor milyen jó, hogy a kis klubok nyáron is nyitva tudnak maradni, termelnek egy kis bevételt, de akár isztek, akár nem, több forrásból is hallottam, hogy lengtek a diszkók, nagyon sokan nem mertek elmenni, ne felejtsük el, hogy 450 000 körül van a munkanélküliek száma. Nagyon sokan nem tehetik meg, mert ha válogatnod kell, hogy most kenyeret adjál magadnak, meg a gyerekednek, vagy elmenjél bulizni, azt hiszik nézni 4-szeres áron. Hát meg őszintén, tehát 500 fős például a koncertekre visszatérünk. Csináljuk a matekot. Igen, egy 500 fős koncertnél
borzasztó drágán kéne adni a belépőt, hogy abból kijöjjenek a helyi engedélyek, kijöjjön a ne csak a levegőről beszéljünk, egy ilyen nagyon általános, gyors költségvetés, nyomott áru gyors költségvetés. Csinálok egy rendezvényt, te jobban fogod tudni, rendezvénytechnikai cég, egy átlagos színpad, 5x7-es színpad, fénnyel. Hanggal. Mondjuk áll 700 és 1 millió között, és ez egy ilyen nagyon alap. És akkor ezt leviszed most mondjuk a 500-ra. Zenekar, mondjuk maradjunk a Nyúléknál, ők nem tudjuk az ő gázsiukat, de... Szerintem ilyen 8-9 között, de ilyen esetben mondjuk leviszik ők is 500-ra. 1 millió. Igen. Szükség van engedélyekre, Artisius kell fizetni. Biztonsági örökre, kiürítési tervre. Kb. Mennyit mondasz erre? Hát csak egy kiürítési terv, mondjuk egy közepes helyiségnél az 50-60 ezer forintért csinálnak meg egy szerintem még 1-2 kilót rá lehet az Artisius az 1.30-1.50 között. 130. Akkor itt most hirtelen elveszettem a fonalat. 1 millió, egy másfél, és saját a terület. Jegyszedő, jegyértékesítő, ha online értékesítesz, még 200 forint lejön az értékesítésből. Tehát azért, mert... Hogyha mondjuk szabadtér, akkor maradjunk a másfélnél, csak azért, hogy gyors legyen. Maradjunk a másfélnél. Azt osszuk le 499-el, 500-al. Ki tudja? 3000 forint, igen, és akkor igen, nulla? Igen, akkor nulla, de mondom, nagyon sok mindent nem számolta így, ahogy mondtad a WC, ugye biztosítanod kell X számot. Na de 3000 forint, könyörgöm, kifizet be manapság 3000 forintot egy belépőre, mikor az elmúlt 5 év semmi másról nem szól, csak hogy ingyen van minden. És most nagyon alapra vettünk, mert nagyon. Azért is mondtam, hogy ilyen igen, tehát nagyon gyors első hátsó hidas nagy színpad robotlámpákkal meg egyebekkel, az nem ennyi, hanem másfél-két millió. Nem vettük bele az esőnapot, nem vettük bele, hogy... Megint csak a zenekarok azért bőven 1 millió fölött lépnek, mert azért nem várhatjuk el. Sok zenekar így, hogy a Nyuszi mondja, ott vannak 5-en hangszerekkel, egyebekkel, és a stage handek, és az egyéb saját és ugye halljuk a majkáig, hogy 50-60, tehát igen, az a másik, aki... Igen, csak oda akartam kijutni, és azért próbálom hajtani a dolgot, hogy nem jön ki a matek. Igen, nem adhatott 10 000 forintért mindegy Depeche Mode koncertre a jegyet, holott egy nem akarom lekicsinyelni, de csak egy magyar zenekar lép föl. Tehát, igen, tehát hogy bekerülési költség nem jön ki. És akkor a szervezőről még nem beszéltünk, hanem csak mindenki ki van fizetve. Szervezni meg azért nem fog senki, hogy kifizessen mindenkit, és ő ne keressen semmit. Mert ugyanolyan, ezt meg ne feltételezzük. Tehát neki kéne legalább annyi bevétel, mondjuk 1 millió forint bevétel, és akkor mindjárt tartunk 2,5-nél, akkor mindjárt tartunk 5000 forintos jegynél. Hogy? Igen, és szerintem egyébként az emberek, akik nyilván nem is az ő dolgok, akik eljönnének szórakozni, vagy eljönnek szórakozni, ezt a hátteret nem látják. De Facebookon is azért van ez a puffogás, mert ugye ő elmegy egy bankba, beül a kis ablakba, és akkor tudja, hogy ő 4 órakor végez, pénteken 2 órakor végez, minden hónap 10-én csörömpöl neki a telefon, megkapja a 280 000 nettót, semmi dolga nincsen, nem kell a NAV-val neki kokettálni senkivel, nem kell semmit csinálni. Tegyük hozzá, hogy egy ilyen helyzetben, tehát amit mondta, hogy a 3000 forint még békeidőben is igen. Nehézes, hogy egy darab együtteset, tehát nem egy fesztiválra, egy darab együttes koncertjére kifizet. Mert az is egy kérdés, hogy ki az, aki behoz 500 ember, mondjatok olyan együttest, aki behoz 500 ember, az a másik kérdés, és azt ne felejtse el senki, hogy ezt a pénzt, ezt valakinek meg kell hitelezni. Igen. Tehát, hogy ez nem úgy működik, pontosan, hogy mi összejöttünk, és akkor majd lesz jegy. Pontosan, nem, valaki betesz ennyi pénzt, mert ki kell fizetni mindenkit, és ha nem jön be senki, akkor azt valaki elbukta. Például én egy karszalag nyomtatást, tudod, eleve ugye le kell vagy ilyet gyártatni, de most már úgy van, hogy van olyan karszalag, ami a NAV-hoz be van jelentve. Pontosan, és ugye itt egy rizikó, hogy még lehet, hogy bejönnének 500-an, de most a Covid miatt sokan félnek, és nem... Igen, tehát hogy ezt mondtam, a diszkókban is, hogy hiába akartak, de nem jöttek be annyian. Kár, hogy nincs itt a Nyusz, és nem erősíti meg. Talán a Bagosi koncert volt az, vagy nem tudom, valamelyiket, nem, Margaret Island, azt hiszem, de nem akarok hülyeséget mondani, hogy míg tavaly elővételbe eladták az összes jegyet, most elővételben 50 jegyet adtak el a koncertre, és ott a helyszínen végül összegyűltek, hogy nullszaldósra jöjjön ki a koncert,
de nem lehetett semmit lemélni az elővételes jegyekből, És mert ki az az, aki emberek így kockáztat annyira nem meltek, mondjuk ezt hozzáteszem, ezt nagyon sokan elszúrták, hogy nem adták vissza az elővételes, ugye hallottunk ilyen olyan szervezet, nem adták vissza, ezzel szerintem ez egy nagyon rossz üzenet, ezzel egy ilyen 2 évre alávágták az elővételes jegyeket. Abszolút. Senki nem fog bízni innentől kezdve az elővételes jegyekbe, hogy visszakapja egyet. Igen, már van már egy rossz példa, hogy emlékeztek 2020-ban? Igen, ezt se adta meg, azt sem, meg az oda megyek utolsó nap. Igen, mert ő meg arra kényszerített, hogy ma jövőre letáncolhatom, meg stb. Ez is jó, most nem, honnan tudom, hogy a jövő április 29-én ráérek-e, ez egy rossz üzenet volt, de azért se vesznek az emberek, mert nem tudják, hogy lehet, hogy megint tényleg a kormány lezár, és akkor nem lesz megtartva, és akkor ő neki kell még majd utána rongálni. Inkább mindenki úgy gondolkodik, hogy majd oda megyek, és ott megveszem a jegyet, hogyha tényleg meg lesz tartva, és ott lesz. Tehát itt ez az, hogy nem lehet szervezni. Meg ami a gyerekek, hogy honnan tudjuk, hogy nem lesz még 1-2 ilyen vírus, ugye ennek a 20. verziója, stb. Tehát ugye arra nincs garancia, még erre sincs vakcina, akkor hogy készüljünk arra mi szellemileg, meg pozitivitásban, oké, persze legyünk optimisták, na de mi van, hogyha még jön egy ennél keményebb nyavaja, vagy ennek a folytatása. Igen, és most azt látjuk, hogy ebben, hogy most megint kezdődtek a számok, megint kezdik visszamondani a konferenciákat, a rendezvényeket, és nekünk megint ott kell szembesülnünk, hogy most akkor mi lesz a következő matek, hogy akkor megint gondoljuk újra, hogy tartsuk életbe a céget. Igen. Azzal együtt, hogy azért most tényleg nehéz a helyzet mindenkinek, nem csak a rendezvénytechnikai cégeknek, a DJ-knek, a zenészeknek, hanem valószínűleg nagyon-nagyon sok vállalkozónak. Természetesen az optimizmus az marad bennünk, viszont az időnk végére értünk, mármint a műsoridőnk végére. Majd én billentem az optimizmus. És azt mondom, hogy annak függvényében, hogy ez a dolog merre halad, azért lesz még miről beszélni majd későbbiekben. Marad benned valami, Zoli, még amit nem, én nagyon köszönöm, hogy elmondhattam, mert még mi örültünk, hogy erről beszélgethettünk veled. Vagy Jónak is köszönjük, aki ugye közben itt eltávozott közülünk. Hát a sürgőforgó vállalkozó. Igen. Tehát az a lényeg, hogy jövő héten is várunk vissza mindenkit, ez volt a Troll DJ 5-ös live. Most azt hiszem technikailag minden sikerült. Nagyon reméljük, hogy igen. És reméljük, hogy élveztétek a beszélgetést. Ha esetleg egyébként vélemény van, vagy komment, azt nyugodtan írjátok a Facebook oldalon. Sőt, kimondottan várjuk is. Igen, és a YouTube oldalra is fel fog kerülni ez az anyag, ott pedig a YouTube-on a Mobfest oldalán megtalálhatjátok majd. Illetve a Facebookon is majd talán vissza lehet nézni ugye a videó után. Rendben, nagyon szépen köszönjük. Hello!